A szociális célú városrehabilitációs projekt kiemelkedő elemeként elkészült beruházást Schmidt Csaba polgármester, Bencsik János országgyűlési képviselő, Pataki Zoltánné önkormányzati képviselő, valamint Lőrinc Norbert, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat munkatársa adta át a gyerekeknek. Azért vágtunk bele még egy máltai típusú játszótér építésébe, mert nagyon bevált az első. Nagyon szeretik a tatabányaiak, nem csak a bánhidai lakótelepiek, hanem az egész városból járnak a máltai típusú játszótérre, és hát azt szerettük volna, és az eredeti koncepció is az volt még 15 évvel ezelőtt, hogy a városban mindenhol legyen elérhető távolságon belül máltai típusú játszótér, és azt tudtuk, hogy a bánhidai lakótelep viszonylag a város közepén van. Nagyon sokak számára könnyedén elérhető, de Keletvárostól messze van. És ezért egy fontos ígéret volt akkor, hogy a második ilyen létesítmény az Keletvárosban lesz, és ma ezt az ígéretünket tudtuk betartani, hogy a második máltai típusú játszóteret itt építjük, hiszen nem csak a keletvárosi lakótelep, hanem teljes Keletváros számára ez elérhető lesz, és én bízom benne, hogy nagyon megszeretik a keletvárosiak, járnak majd ide a gyerekek, hiszen itt foglalkozások lesznek, foglalkozni fognak azzal, hogy a gyerekek képességeit, tehetségét ki tudják bontakoztatni, programokat tudjanak szervezni, és nem mellesleg, ahogy hallani is a háttérben, egyszerűen jól szórakozzanak, jól érezzék magukat a gyerekek. Természetesen az eredeti koncepció az volt, hogy három ilyen játszótérre van szükség, szükség van még egy harmadikra, Óvárosban, a Gál István lakótelepen, ez lesz majd a következő feladat. A játszótér azért fontos a gyerekek és a fiatalok számára, mert itt barátságos környezetben, egymást tiszteletben tartva, pedagógusok közreműködésével tölthetik el szabad idejüket, mondta el megnyitó beszédében Bencsik János országgyűlési képviselő. Lőrinc Norbert, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat munkatársa, gyakorlati információkkal szolgál. Három különböző korosztálynak vannak itt játszószerek, legkisebbeknek, a 6 és 12 év közöttieknek és a 13 év fölöttieknek, és hát nagy szeretettel várunk itt nem csak gyerekeket, hanem természetesen szülőket, nagyszülőket is, és igyekszünk olyan programokat csinálni majd itt a játszótéren, amelyek valóban közösségépítők, hiszen az a cél, hogy itt a lakótelep elfogadja és befogadja ezt az intézményt. Jelen pillanatban 4 főállású kollega lesz, aki itt vetésforgóban fog dolgozni. Hétvégente nyilván egy megerősített szolgálattal leszünk, hétközben pedig csökkentett szolgálattal, de természetesen iskolai csoportokat, illetve óvodai csoportokat is nagy szeretettel várunk. Az a kérésünk viszont feléjük, hogyha lehet, akkor előzetesen egyeztessék az időpontot, nehogy az legyen, hogy föltolódik és 4-5 csoport van egyszerre, mert az már nem biztos, hogy elbírja a játszótér. Nyitvatartás idő 9 órától este 7 óráig, így nyári időszakban, majd a téli időszakban pedig 10-től 18 óráig.